Késik a busz, otthonról keresnek. Hol vagy már? A megszokott helyzet. Az éjszakai állítólag nem jár, de vidéki vagyok és fogalmam sincsen. Ezek a percek, azt mondom, csak is rám tartoznak. Pedig ha lehetne, mindenkivel megosztanám, hogy a 2-es metró honnan indult, nézem. Az a piros, vagy az a kék színű lesz talán. Úgy tűnik, én elveszek a kettő között éppen. Egy lila ködös tekintettel már. Ezek a percek, azt mondom, csak is nem tartoznak. Pedig ha lehetne, mindenkivel megosztanám. Vonaljegy, szakaszjegy. Meddig menjek, meddig lehet? Hol állunk meg? Hova visz ez az életem? Talán a zsebemben van egy maradék sportszelet. Hazamenni, az a lehető legjobb ötlet. Hazamennék, főleg, hogy már 5 van. De mi van ott, ami az utazásra késztet? Mikor hajnalban elvileg minden szabad,